Sziasztok! Amit láthatjátok, egy rendhagyó videóval készültem nektek. Ugye az elmúlt időszakokban azt láthatjátok, hogy minden héten 3-4 videóval jövünk nektek. És kérdezgettünk titeket, hogy mit gondolnátok arról esetleg, hogy valami mással is készüljünk a táncon kívül, úgyhogy ezt láthatjátok most. Amint a címben is látható, ebben a videóban olyan kosztümöket, ruhákat fogok nektek mutatni, amiben már láthattatok minket, illetve olyanokat válogattam, aminek szerintem van egy kis sztoria, amire kíváncsiak lehettek, vagy ami az én szívemnek kedves. Kezdjünk is be! Amikor egy coverhöz ruhákat készítünk, vagy keresünk, akkor mindig az az első szempont, hogy a lehető legjobbat hozzuk ki belőle, vagy úgy, hogy lemásoljuk az eredeti kosztümöket, vagy pedig úgy, hogy stílusban, színvilágban egy ahhoz meccselőt készítünk. Ez az első darab. Ha ez ismerős nektek, akkor már elég régóta követtek minket, ugyanis ez a Mamma Mia első versenydalunknak a ruhája 2015-ből. Ha jobban megnézzük, akkor látszik, hogy kis kövekkel raktuk ki. Igazság szerint nem érkezett meg a versenyvideó felvételéig ez a felső, addig egy szimpla fehér felsőnk volt, amit forgattunk. Ezt is többször láthattátok az Expectation-ben is, egy-két képet videót valahova beillesztünk. Ez a felső úgy készült, mindannyiunknak különböző stílusú. Az elején ezt a háromszöget ragasztottam ki, és leszittak a lányok. Leszittak, hogy túl egyszerű. Hát a minimalista stílusom nem mindig alkalomhoz illő. Ezek után kerültek rá ezek a kis pöttyök és a lenti háromszögek, és még így is minimalista. Next! Ha ez is ismerős számotokra, akkor nagyon jól ismeritek a csatornákat, ugyanis ez az As If It's Your Last-ban volt a szoknyám. Akkor vettem fel életemben először és egyik utoljára. Ez a szoknyához tartozik a felső része is, ami ebből áll. Az As If It's Your Last az egy olyan videó, amiben, ha megnézted, mindannyian igyekeztünk a lehető legjobban elkészíteni, vagy reprezentálni az eredeti ruháikat a lányoknak. Ez is egy ilyen, ezt a felsőt sikeresen beszereztem boltból. Ez az ing, ez a gimis egyenruha ingemből készült. Rendkívül egyszerűen olló használatával, ajánlom nektek is, és akkor sem volt ez professzionálisabb, csak egyszerűen betörtem a melltartó alá, hogy ne látszódjon. És így készültem ez a ruhánk. Több kérdést is kaptunk, amikor a videónkat megosztottuk, hogy honnan vannak a ruháink, és büszkén válaszoltuk, hogy mi készítettük őket. Illetve főleg Vivi készítette. Szerintem Vivi fog majd erről beszélni, hogy miért is ő az egyik profi a készítésében, illetve Meli segített nagyon sokat bele. A mi csapatunkban mindenkinek van egyfajta szerepe, abból a szempontból, hogy mi az, amit a táncon kívül hozzá tudunk adni a közös munkához, hogy ez minél gördülékenyebben és profibban menjen. Úgyhogy a jövőben szerintem erről is beszélhetünk nektek, hogy egy kicsit beolvassunk titeket, hogyan működünk.
Visszatérve a ruhához, ez talán nem meglepő, hogy a Dudunak a pucia. Teljesen handmade a felső. Erre az anyagra Meli nyomogatta rá a holdacskákat, és teljesen egyedi dizájnja van. Nem követi a hivatalos mintát, ebből is mutatva, hogy ez sajátos készítmény. Ha megnézitek, a sarokban a holdacska. Fordítva van. Igen, ez nem hiba, ez direkt van így. Ezt a nadrágot pedig akár ti is beszerezhettétek a H&M-ből. Annyiban más, hogy gumit húztunk bele, illetve húztunk a húzat, hogy minél jobban tudjuk rekreálni a kinézeteit. És hát lehet, hogy ezen a nyáron ebben fogok élni. A következő ruhadarab az egy nagyon profinál készített. A kredit Vivkónak jár. Ha ismerős nektek az Everglow, akkor talán egyből felismeritek, hogy ez a bombon-csokinak a ruckója. Vivko minden négyünknek külön vart ruhát. Ha azt gondoljátok, hogy profira van szükségetek ruhaügyben, forduljatok hozzá. Itt a kis szárnyas felsőm. Ha megnézitek, csodaszépek ezek a kis csillogó tűrök. Next! Börtönruckó, igen! A döl-döl-döl ikonikus felsője. Ez az egyik olyan ruhadarab, amit többször is tudtam hasznosítani. Vannak olyan darabjaink, amiket kifejezetten a táncra vagy a koreográfiához veszünk. Igyekszünk úgy választani, hogy később az újra tudjuk használni, vagy hogy akár így a magánéletünkben hordható legyen. Ez hordható? Next! Ó, egy újabb hordható darab. Nagyon sok Blackpinket emlegettem, azért már nagyon sok Blackpink táncunk van, úgyhogy amíg nem láttátok őket, nézzétek meg! Playing with Fire. Fire! Ez a kis old school ruha. Nem vagyok benne biztos, hogy a videóban látszott, a La La Land-ben, de ezen színes szívecskék vannak rajta. Hát nem cuki. Oh. Ennek a ruhának a története annyiban rejlik, hogy szerintem egy használt ruhaboltból vettem. Sosem használtam, pedig biztos voltam benne, hogy én ezt fogom használni. És milyen jó. Milyen jó, hogy már volt a szekényemben, amikor elhatároztam, hogy elég lesz a következő körül. Next! Ruhakeresésünk során többször bemegyünk használt ruhaboltokba, vagy a Dorothy és Ebibe, és ennek egyik oka lehet, amiért én ezt támogatom, vagy erre ösztönöznélek titeket is, akár mint covertáncosokat, vagy mint magánembereket, mert óriási mennyiségű hulladék készül ebből, és környezetszennyező hatása van annak, hogyha folyamatosan ész és fék nélkül vásárolunk. Ha esetleg előtte megfordult a fejetekben, hogy van-e értelme mindig újat vásárolni, arra ösztönözlek titeket, hogy nincs. Ez kizárólag az én személyes véleményem, úgyhogy feel free to think differently, csak ennyit tudok hozzátenni. Yes! Ez is egy
többször használatos felső volt. Ha a mostani videóinkat nyomon követitek, akkor a Win Easy-ben látjátok, hogy ez van rajtam. Eredetileg ez még sok évvel ezelőtt a Heart Locker nevű Nem Use This coverünkben volt a ruhánk, felsőnk, és nagyon-nagyon meleg szívvel gondolunk vissza arra a táncra, és erre a felsőre. Look at it! Hát milyen szép színes! Ez a Tina felsője. Valóban, igen, ha felismeritek, jól látjátok. Ez pedig az enyém volt a Shake It coverünk alatt. Amikor ruhát kerestünk a fellépésre, akkor nagyon sokat gondolkodtunk, hogy milyen színes felsőnk legyen. Minél jobban ugye szerettük volna, hogy passzoljon a videoklippel és a stílussal. És hát, hogy őszinte legyek, szenvedtem, hogy kiválasszam. Nem volt sok időnk, ezt hozzá kell tennem, ezért egy népszerű oldalról rendeltük meg ezeket a színes felsőket, és nem volt egyik sem, amire igazán azt mondtam volna, hogy ez lenne a legjobb. Akkor megtaláltam őt. Azóta se volt rajtam. Úgy szintén, hogyha ez ismerő számotokra, akkor régóta követtek minket. A 2016-os K-pop Fesztiválon a Mamamoo You Are The Best-tel indultunk első körben, és ez volt a szoknyánk, illetve ehhez a kék shopping, amit most sajnos nem tudok nektek bemutatni, de azt azért, mert azt rendszeresen használom. Természetesen ezt a szoknyát is egyébként többször láthatjátok rajtunk, mert nagyon szívesen hordjuk. I brought some tea to spill. Ja, egyébként, ha már itt vagyunk, adtam egy feladványt. Az Easy után. Nem. Az Anyisong után. Anyisong után. Nem nézitek végig a videóinkat, vagy annyira egyértelmű volt a feladvány? Szívemnek kedves ruhája, amit a Gasinában láthattatok. Nagyon sok boltot végigjártam akkor, hogy találjak valamit, amire úgy éreztem, hogy a stílusban megközelíti azt, amit Sammy is képvisel, és amit szeretnék bemutatni. És aztán jött ő az életembe. Egyébként nem vagyok benne biztos, hogy eredetileg volt rajta itt egy patent. Én erre nem esküdnék meg. Szerintem csak... Nem? Vagy csak fóbiám volt attól, hogy... Next! Tadam! Ha már volt fehér ezüst, akkor most kell a fekete arany is. Szintén, ha ismerő számotokra, akkor legalább 2016 óta ismeritek a működésünket. Ez volt a 2016-os K-pop Fesztiválon a rucink, a második körös, amivel kijutottunk aztán végül a döntőbe Dél-Koreába. Ami érdekesség ezzel kapcsolatban, egyrészt a felsőket szintén egy populáris oldalról rendeltük. Azért nem mondom, hogy melyikről, mert már nem tudom melyikről. És kínos módon az aranyszínek
nem nagyon passzolnak egymásra, de ez nem vett el az előadásunkból. Mielőtt a fellépés fellépés ideje eljött volna, mindannyiunknak kicsit átnézték a kosztümét, hogy áll rajtunk. Tina kapott egy új nadrágot például. A lányokkal a mi pólónkat pedig összetűzték, mert hát ezek a pólók csak lifektek. Na de utána... Igen, azóta is a koreai biztos tű van benne. Néha egy kicsit azt veszem észre, hogy megnyúlt az anyag. Bár ritkán van rajtam, de akkor időnként újra kell szorítani. De azt kell, hogy mondjam, zseniális ötletük volt a néniknek. Rettentően egyszerű, de annyira egyszerű, hogy nekünk nem jutott eszünk. Azt hiszem, hogy számomra ez egyik legizgalmasabb az utolsó. Get Bizony! Igen. A szirénruha. Ezt a szirénruhát Vivkónak köszönhetem teljes mértékben. Amikor kijött oda, és szerelem volt első látásra, és tudtam, hogy én ezt meg szeretném csinálni, akkor egyből Vivkóhoz fordultam segítségért. Volt egy elképzelésem, hogy mit szeretnék, amit nagyon amatőr módon lerajzoltam, és tulajdonképpen meg is született. Az anyagot együtt mentünk nézni, illetve mindkét anyagot. Elég nagy munka volt. Meglepően, akkor természetesen. Ja, ezt is fontos elmondanom, hogy amikor valamilyen ruhát keresünk, vagy mintát keresünk, akkor általában az még nincs trendben. Tehát, hogy olyat még nem találsz. Lásd, Tinának a kockás felsője a Dududuban. Olyan nincs. Sima, fekete-fehér, kockás felső nincs. Úgyhogy nekünk kellett megfesteni. Vivkónak és Melinek. De persze hónapokkal utána már lesz és trendben lesz, csak pont akkor, amikor meg szeretnénk csinálni, akkor nincs. És hát kicsit ilyen volt ez az anyag is, hogy nem találtuk először, illetve egészen sokáig azt, amit szerettem volna, vagy amilyen elképzelésem lett, de aztán teli találat lett, úgy érzem. Ez a pikkelyes anyag. Gyere, megmutatom nektek a pikkelyes anyagot, úgyis azt a visszabeszélő pikének sokat kell, hogy bánja. Amikor felvettük a szirént az egyik legkedvesebb barátosnőmmel, akkor nem tudom, hogy látjátok-e, itt vannak szűkítők benne, hogy csinos, testhez álló legyen a ruckó, és elég sok ruha malőrünk volt, miközben forgattunk. Vikitől kölcsön kaptam a magas sarkúját, gyönyörű ezüst magas sarkú, nagyon szépen nézett ki a rucival, de folyamatosan kiléptem belőle. Jó, persze, elég professzionálisan megoldottuk egy tekercs celluxal, tehát hogy az nem nagy probléma, a cellux az mindig megmenti a cipőügyeket, de az is folyamatosan lazult. Aztán a sokadik felvételnél egyszer csak recs. De utána legalább nem feszült a